Sziasztok, jó reggelt, üdvözlök mindenkit! Úgy gondoltam, hogy a mai videóban a digitál csomagokat szeretném kivesézni. Tudjátok, hogy mit jelent, hogy működik, mennyibe kerül, miből áll, hogy fizet, tehát mindent a digitális csomagokról. Az alaprendszert azt még majd másik videóban fogom kivesézni, most csak a digitálról lesz szó. A digitális csomagnak a hivatalos neve Smart Digital Business Network, de én csak digitális csomagnak fogom hívni, úgyhogy tudjátok, hogy ez akkor erről van szó. Ez a digitális csomag, ez egy automatikus pénzgenerátor, amely a napelemek kapacitásából, vagyis a napelemek termeléséből csinál automatikusan profitot. Nem csak a napelemek termeléséből, hanem a közösség által birtokolt napelemek hozamából is. Ez nagyon fontos, ugyanis ez különbözteti meg egy alaprendszertől, amit igazából bárki létre tud hozni, hogyha vásárol egy napelemparkot pár 10 millió forintért, és azt mondja, hogy én mindenkinek szépen adok belőle részeket, és akkor ebből ő kap valamennyi díjat, azután, miután én eladtam a villamos energiát. Na, ez a digitális csomag, ez sokkal magasabb szintű. Ez úgy működik, hogy megvásárolod egyszer ezt a digitális csomagot, kifizeted, onnantól kezdve neked semmilyen dolgod nincs vele, teljesen automatikus, teljesen passzív, ez beruházás, ez arra való, hogyha valaki előre gondolkodik, és hosszú távon szeretne magának a megújuló energiából, a napenergiából passzív jövedelmet biztosítani, de nem rögtön kell neki a pénz, akkor neki a digitális csomag az egy nagyon jó választás. Az ára az 500 euró plusz áfa, tehát 635 euróért lehet megvásárolni egy darab digitál csomagot. Bármennyit vásárolhatsz, igazából vehetsz többet is, de egy darab digitális csomag az ennyibe kerül. Meg lehet venni forintosan is, akkor egy picikét többe kerül, mint hogyha eurósan vennéd. De hát nyilván akinek nincsen eurós számlája, az kénytelen forintosan venni. Hogyan épül fel ez a digitális csomagnak az ára? Az 500 euróról beszélünk, hiszen az áfát tudjuk, hogy hova fizetjük. Az 500 euró úgy épül föl, hogy van egyszer 250 euró, amiért 125 wattot kapunk. Ugye azért, mert 1 watt 2 euróba kerül, 125 watt 250 euróba kerül. Na most a kezdetekkor ez a 125 watt fog nekünk termelni, elég kevés kis mennyiséget, elég kevés pénzt tud ez a 125 watt havonta megtermelni, de ez a kiinduló pont. A másik 250 euró, az pedig annak a marketing ügynökségnek a munkadíja, aki vállalja azt, hogy a mi kis digitális csomagunkat futtatja, karbantartja, népszerűsíti és építi alá a kapacitást, építi alá a csapatot. Ezáltal gyarapszik majd nekünk a napelem kapacitásunk, ezáltal gyarapszik nekünk a csapat, amely alattunk van, és mindenkinek, minden egyes csomagnak újabb és újabb napelem kapacitása van, napelem bérleti joga. Úgy hívjuk, hogy wattok, engedjétek meg, hogy ezentúl wattokként emlegessem azt a napelem bérleti jogot, vagy napelem hasznosítási jogot, ami a Sunmoney-nek az alapja. Jó? Tehát a rendszerbe egyre több watt kerül be, amelyek dolgoznak nekünk, és passzív bevételt állítanak elő a napsütésből. Ahogy növekszik a csapat, és ahogy növekszik a csapat által birtokolt wattok száma, te úgy fogsz egyre több és több passzív bevételt kapni a napsütés által. Jó, tehát kettő része van a dolognak. Az egyik része a saját napelem
kapacitásod, tehát a saját wattjaidnak a száma, hogyha növekszik, akkor azért közvetlenül kapsz díjakat, és a csapatforgalom, a csapat eladások és a csapat által birtokolt wattok pedig szintén termelnek neked, az már egy sokkal nagyobb kaliberű dolog, hiszen lehet tudni, vagy lehet érteni, hogy ahogy alattad nő a létszám, hogy hatványozottan gyarapszik a csapat watt mennyisége, amely után valamilyen százalékból részesülsz. Ez a százalék attól függ, hogy a te digitális csomagod milyen szinten van. Ugye a legalacsonyabb szintről indul mindenkinek a digitális csomagja, itt nincs arra lehetőség, hogyha többet fizetsz be, akkor már neked magasabb szintről indul a digitális csomagod, nem. Mindenkinek ugyanarról a start szintről indul a digitális csomagja. Ezen a start szinten a maximális havonta kifizethető összeg a közösségi naperőműdíjból és a csapatforgalomból az 500 euró havonta. Tehát vásároltál egy 500 euró értékű digitális csomagot, egyszer megvásároltad, soha többé semmilyen költséged nincs vele, és egy idő után, amikor már annyira felépült a csapat, akkor 500 eurót tudsz belőle kivenni havonta. Ehhez idő kell, jó, míg a csapatforgalom és a wattjaidnak a mennyisége azt a szintet eléri, hogy ezt a 1 az 1-es kifizetési arányt biztosítani tudja. Tehát nagyon fontos tisztában lenni azzal, hogy digitális csomagot csak az vegyen, aki türelmes, ismeri a rendszert, tudja, hogy ez miből adódik össze, és körülbelül mennyi az a várakozási idő, ami után majd pénzt, hozamot fog termelni neki. Tehát aki vesz egy digitális csomagot, és egy év múlva, vagy fél év múlva megkérdez engem, hogy miért nem termel neki havonta 500 eurót, akkor az nem jó helyen van. Jó? Tehát a digitális csomagot az vásárol, aki türelmes, arra a pénzre nincsen szüksége jó pár éven keresztül, 2, 3, 4, 5 éven keresztül. Azért mondom, hogy 2, 3, 4, 5 év, mert időközben meg lehet állítani ezt a digitális csomagot, te döntöd el, hogy mikor állítod meg. Egy évig semmiképp nem tudod megállítani, és egy év után kapsz jogosultságot arra, hogy valamikor megállítsd az építkezést, valamikor elkezdjél belőle pénzt kivonni. Viszont te lehet, hogy nem a legmagasabb szinten fogod kivonni a pénzt, hanem neked elég egy alacsonyabb szint, akkor lehet, hogy havonta 100-200 vagy akár 50 eurót tudsz belőle kivonni. Hogyha türelmesebb vagy, és hagyod, hogy tovább épüljön fel a csapatod, akkor később lehet, hogy havonta 500 vagy akár 1000 eurót tudsz belőle kivonni. Hogyha nagyon türelmes vagy, és tényleg megvárod, hogy a digitális csomagod a maximális szintet elérje, akkor havonta több ezer eurót tudsz belőle kivonni, erre viszont sokat kell várni. De nem szabad elfelejteni, hogy ez egyszeri befektetésből fog majd havi folyamatos passzív jövedelem származni, tehát érdemes megtenni, érdemes türelmesnek lenni. Nyilván, hogyha neked zsíros kenyéresen futja, és minden hónapban mínuszba vagy, akkor nem tudsz venni digitális csomagot, de hogyha minden hónapban félre tudsz tenni akár 50 000, akár 100 000 forintot, akkor érdemes egyszer összevárni egy olyan összeget, hogy egy digitális csomagot tudjál belőle vásárolni, amit egyszer megvásárolsz, és onnantól kezdve egy pár év lefutása után neked passzív havi bevételt fog biztosítani a napelemek termeléséből. Elég hosszúra sikerült most ez a gondolat, mindegy, folytatni szeretném. Tehát megvásároltad a digitális csomagodat, onnantól kezdve minden hónapban 100% visszaforgatás történik saját wattok vásárlására. Az első hónapban nagyon kevés bevétel lesz belőle, természetesen, de abból a kevésből is wattot vásárol. A második hónapban egy icipicivel több, abból is wattot vásárol. Ez így megy addig, egészen addig, amíg szépen gyarapodik a watt mennyiséged, és egyszer csak
annyi bevételed nem lesz egy hónap alatt, tehát egy adott hónapban, hogy 500 euró bevételed összegyűlik, mert akkor meg tudja vásárolni a következő szintet, a Pro csomagot. Tehát ezzel egy szintet feljebb lépsz, ami nagyobb százalékokra jogosít, nagyobb kifizetési határral rendelkezik, de ahhoz, hogy ezt a szintet elért, ahhoz kell, hogy hozzád csatlakozzon, illetve nem hozzád, hanem a rendszerbe újabb és újabb digitális csomagokat bevonjanak, és újabb tokeneket bevonjanak, és akkor előbb-utóbb el fogja érni a csomagod azt a szintet, hogy szintet tud lépni. Oké, tegyük fel, hogy megtörtént az a hozam, amikor egy hónap alatt 500 euró volt a bevétel. Félreértés elkerülése véget hangsúlyozom, hogy amit a webirodádban látsz, van egy összeuró bevétel, az nem azt jelenti, hogy az adott hónapban mennyi bevételed volt, az azt jelenti, hogy a digitális csomag elindulása óta összesen mennyi eurót termelt neked ez a digitális csomag. Na most, hogyha ott látsz te 600 eurót, akkor az egyáltalán nem azt jelenti, hogy ebben a hónapban neked 600 euró volt a bevételed, hanem az eddigi, mit tudom én, 5-6 hónapot, hogyha összeadod, akkor az 600 eurót termelt már a csomag, de még nem volt olyan hónap, amikor egyszerre megjött volna az 500 euró. Hiszen, ugye megbeszéltük, hogy minden hónapban a 100%-ot visszaforgatja. Tehát, hogyha egy hónap alatt keres 100 eurót a csomagod, akkor 100 euróért vásárol neked wattot, a következő hónapban már nagyobb watt mennyiség fog dolgozni neked. A következő hónapban már lehet, hogy 120 eurót fog keresni, de még mivel nem érte el az 500 eurós bevételt egy hónap alatt a csomag, ezért akkor abban a hónapban 120 euróért fog újabb és újabb wattokat vásárolni. A következő hónapban most például keres 140 eurót vagy 145 eurót, azért is wattot fog vásárolni. Jó? Tehát nem várja össze a bevételt, hogy összegyűjjön az 500 euró, és akkor majd megveszi neked a nagyobb csomagot, hanem minden hónapban visszaforgat. Így keletkezik a kamatos kamat. És amikor eléri azt a szintet, hogy egy hónap alatt több lesz a bevételed, mint 500 euró, akkor 500 euró értékén megvásárolja a következő szintet, a Pro szintet, és a maradékért ugye nyilván újra wattokat vásárol. Na most, hogyha a te csomagod fellépett a Pro szintre, az azt jelenti, hogy megnőttek azok a százalékok, amiket kapsz a csapatforgalom és a közösségi naperőmű díj után, tehát csak azzal, hogy szintet léptél, a következő hónapban már több lesz a bevételed, hiszen magasabb százaléknyi díjakra vagy jogosult. Illetve ugye az is bekövetkezett, hogy a kifizetési határ az nem 500 euró lesz, hanem 2000 euró. Tehát most újabb 100%-os visszaforgatás kezdődik minden hónapban. Tegyük fel, a következő hónapban keres neked a csomagod 650 eurót, akkor azért 650 euróért wattot vásárol. A rákövetkező hónapban keres mondjuk 700-at, akkor azért megint wattot vásárol. Egészen addig csinálja ezt, amíg egy hónapban, egyetlen egy adott hónapban meg nem keresi a 2000 eurót. Hogyha ezt a csomagod eléri, akkor megvásárolja a következő lépcsőfokot, a business csomagot. A business csomagnál már a legmagasabb százalékok járnak, tehát a csapatforgalom, a közösségi naperőmű díj után a legmagasabb díjakat kapod, és a maximális kifizetés pedig 10 000 euróra növekszik. Újra folytatódik a visszatermelés, a 100% visszaforgatás, mit tudom én, 2500 eurót keres a következő hónapban neked, akkor azt azért újabb wattokat vásárol, ezt már elmondtam. Jó, egészen addig, amíg egy hónapban 10 000 euró bevételed nem lesz, és akkor megveszi a legmagasabb csomagot, ezzel több százalék már nem jár, viszont jár hozzá egy fizikai részvény, egy igazi magyarországi ZRT-ben, egy részvénytársaságban,
egy napelem parkban igazi részvényes leszel. Ez 7500 euró értékű ez a részvény, ami neked az eddigi bevételeiden kívül minimum évente 10% hozamot garantál. Tehát a 7500 eurónak évi 10%-a fog befolyni még pluszban azon felül, ami eddig a digitális csomagot tudod hozni. Na most ugye elég hosszasnak tűnt ez a dolog, amit én mondtam, hogy ennyit visszaforgat és újra vásárol, és ennyit visszaforgat és újra vásárol. Tudnod kell, hogy ez alatt te bármikor úgy dönthetsz, hogy megállítod az építkezést, és te kivonod azt a pénzt, tehát nem akarod, hogy a 100%-ot visszaforgassa, mert neked már szükséged van a pénzre, bármikor megállíthatod, és azt mondod, hogy mostantól én ki akarom venni ezt a pénzt, amit nekem a csomagom termel. Ilyenkor nem a 100%-ot fogja már visszaforgatni, ugye amit te a bankkártyádra, a Summonys bankkártyádra megkapsz, az az összbevételnek a 60%-a. Tehát a 60%-át minden hónapban az összbevételnek ki fogja neked utalni a Summonys bankkártyádra. Ezzel azt csinálsz, amit akarsz. A további 20%-ot, ugye ami még bent van, 20%-ot továbbra is folyamatosan visszaforgat a wattok vásárlására. Ugye amíg meg nem állítottuk a csomagot, addig 100%-ot forgatott vissza, megállítást követő hónapokban pedig 20%-ot fog visszaforgatni. Ez biztosítja azt, hogy nem fog megállni a növekedés, mindig lesz saját wattjaidnak növekedése. Ugye az teljes csapatnövekedés sem áll meg attól, hogy te megállítottad ezt a építkezést, ugyanis ezzel csak azt állítod meg, hogy nem fog újabb és újabb szintet lépni a csomagod. De a marketing ügynökség az továbbra is építi neked a csapatot, újabb és újabb tokeneket ad el, újabb és újabb digitális csomagokat ad el, aki mind alád kerülnek. Tehát a növekedés az nem áll meg. Ugye egyszer a újravásárlások miatt, egyrészt pedig a csapat növekedés miatt. Ugye van még egy maradék 20%, ami pedig eddig úgy volt, hogy a marketing ügynökségnek a munkadíja ez a 20%, de ezt most a cég nagylelkűen újra gondolta, és ezt a 20%-ot ketté osztja 10-10%-ra. Tehát a marketing ügynökség mostantól 10%-ot fog kapni munkadíjként, és a maradék 10% szintén visszaforgatódik neked wattok formájában, de nem a digitális fába, hanem az alapfába, ahol te élőben dolgozol és élőben építed a csapatodat. Tehát olyan, mintha ott is havonta 20%-ért újabb és újabb wattokat vásárolsz, csak sokkal nagyobb mértékű vásárlás lesz ez, mint a te saját kis forgalmad. Nyilván attól függ, hogy mekkora csapatot építettél eddig, de amíg a digitális csomag felépült, és annak a 10%-át mindig visszaforgatja az alapfába, az nagyon nagy watt növekedést eredményez. Tehát a digitális csomagot az vegyen, aki tisztában van azzal, hogy ebből nem rögtön lesz pénz, hanem közép, illetve hosszú távon, viszont abból folyamatos passzív bevétel származik, egyszeri befektetéssel, tehát akinek van egy kis öngondoskodási affinitása, annak mindenképpen javaslom a digitális csomagot és a tokeneket. Köszönöm szépen a figyelmet, várom a kérdéseket, szép napot nektek, sziasztok!